40 napos korában a mózesi törvény előírása szerint felvitték Jeruzsálembe, bemutassák az Úrnak, kiváltsák őt, és tisztulási áldozatot mutassanak be édesanyja. Majd 12 évvel később, ahogy hallhattuk az evangéliumból, az évi szokásos zarándokatra mentek, és ez volt az időszak, ami a zsidóknál valamiképpen a nagykorúság kezdete volt, és Jézus kinyilatkoztatta, hogy az ő igazi Atya a mennyei Atya, és ezáltal azt is, hogy ő nem egy közönséges gyermek, hanem az Isten fia. Nyilvános működése elején még az ördög is elvitte a templomhoz, hogy ott megkísértse. De utána Jézus rendszeresen naposszat tanított a templomban. Soha nem látott fölindultság fogta el, amikor a templomban vásárosokat, kereskedőket talált. És kiűzte őket a templomból, és akkor eszükbe jutott tanítványainak a Zsoltáros által megjövendőlt mesiásra vonatkozó tanítás, buzgóság emésztelházai. És amikor meghal a kereszten, nem törik el a lábait, mert meghal már, csak átütik az oldalát, és fölismerik ebben is a jövendőlés, hogy csontot ne törjetek benne, mint a húsvéti bárányban se szabad volt csontot törni, és ugyanabban az órában a templom téren leölték a bárányokat. Majd pedig, amikor Jézus kilehelte lelkét, sokat mondó jelentéssel ketté szakadt a templom kártyája, a szentély és a templom hajóját elválasztó rész. Valóra vált az, amit Jézus tanított, hogy ezentúl a templomnak új lelki jelentése lesz. Valójában csak ott lesz templom, ahol ő ott van, mert ő lett az igazi templom, és ezért mondta azt, hogy bontsátok le ezt a templomot, én harmadnapra felépítem azt. Ez egyáltalán nincs ellentétben a mi templom iránti tiszteletünkkel, mert mi hisszük, hogy a katolikus templomban különös módon az oltári szentségben jelen van az Úr, de jelen van a meghirdetett evangélium szavában, az imádságokban és a hívek közösségében. Ő mondotta, ha ketten-hárman összejöttök az én nevemben, köztetek vagyok. Jézus szerette már az ószövetségi templomot is, ebből okulva a keresztények attól az időtől kezdődően, amikor megszűnt a vallásüldözés és templomot építhettek, mindig úgy mentek oda, mint az atyai házba, ahol meghívottak vagyunk, mert számunkra a templom sokkal több egy olyan épületnél, ahol naponta történik valami, aztán egyébként üresen áll. Az Úr állandó jelenléte invitál bennünket, behív az imára, behív a dicsőítésre, és olykor elesettségünkben a bűnbánatra, és megszorultságunkban a kérésre. Ezért a keresztény embernek is az élete kereszteléstől egészen a gyászmiséig bezáróan a szentségek fölvételével mindig a templomhoz kötődik. És különösen a papoké, mert a papságnak a fő élettere mondhatnánk maga a templom. Hiszen itt mutatjuk be Krisztus áldozatát, eleget téve annak, amit ő meghagyott az utolsó
gyakorlatban pedig akkor, ha az életünk is áldozattá válik. Krisztusban, kedves fiaim, szentelendő testvéreim, a ti papi életetek két ugyanazon, de ellentétes testtartás között fog lezajlani. Itt arcra borultak a minden szentek litániája alatt, és ha hűségben megélitek a papságot, akkor a koporsóba hoznak, és itt lesznek akkor is. De akkor nem arcra borulva, hanem hanyat. Mint ahogy Jákob látta a lajtóján fölmenni az angyalokat, ahogy Istenhez közeledtek. A ti életetek ebben a keretben kell, hogy zajlottak. A Szentírás magyarázatával, ige hirdetésével, a szentségi kiszolgáltatásával, és ahogy említettem is, nem utolsó sorban a Szent Misében. Nem történhet meg, hogyha egy papnak alkalma van rá, naponta nem sézzen. Hogy mondjam el, akármilyen fáradt vagyok, bárhonnét hazajövök, akkor is misézem a kápolnával. És ott kezdem a napomat, és ott végzem be. Mert nekünk hozzá kell kötődni a mi Urunkhoz, aki leghathatósabb módon itt van a Szent Misében, itt van az Eucharisztiában. Ez a mai papszentelés abban is több a más alkalmakkor végzett papszenteléstől, hogy összekötődik egy templom, nem akármilyen templom, a fő székesegyháznak a szentelésében. Hiszen hosszú idő óta erre vártunk már, amikor fölújíthatjuk az egyébként szép, de idő folyamán megrongálódott és romossá vált templomra. És hála Istennek eljutottunk erre a napra. Ez a templom az egész egyházmegyének a fő temploma. A fölírások látható a példabeszédek könyvéből, Multi Fili Congregatum, Tu es super versalis universas. Sokasszor gyűjtött vagyok, de te gyűjtötted a legtöbbet. Ennek kettős értelme. Az egyik az, hogy az Anya Szent Egyház megyénkénti főtemplomához kapcsolódnak a kis templomai, mint filiák, mint lányok az anyához, de miután ez a templom a boldogságos Szűzanya mennybevételének a temploma is, hát vonatkozik ő rá, mert tőle értékesebb asszony nem volt a földön. A kegyelem elterítette őt, és a legtöbbet gyűjtötte és adta a világnak, magát Jézus Krisztus. És aztán azzal is több a mai szentelés, hogy egy olyan templomban vagytok, amelynek aljában, bár még nem teljesen föltárt, de itt van alattunk az 1000 éves múltunk, Szent István barátunk. Mint egy jelizve az, hogy a történelemben velünk lakozó Isten ilyen kőépítette templomokkal is megmutatta a hathatós segítségét keresztény magyar népünknek. Mindig megrendülök, hogy így járhatott és valószínűleg járt is Szent István, akinek erekéi boldog asztalikkal együtt behelyezzük majd az oltárba. És itt volt a Szent Koronát hozó asztalik, akit most már biztosan mondhatom, hogy ő az. Nagy társadalmi, nagy nemzetet formáló eseményeink innét a templomból indultak Csákog, mint Tomori Pál, és amikor a török szinte pusztává tette ezt a táját, az első dolga volt az érsekeknek, hogy fölépítsék a templomot. Szegény volt a nép,
talán viskóban lakott, de tudták azt, hogy az Istenért semmi sem sok. És éppen ezért minden papnak törekednie kell arra, amit a másik kiírás tartalmaz. Uram, szeretem házad égességét. Az nem franc, az nem hivalkodás, az Isten egyik tulajdonsága szépség, amit vissza tudunk adni a művészetek által, az, ami hódolatunk és imádatunk. És ezért, kedves fiaim, mindig törekedjetek arra, hogy szép legyen a templom. Az megmutatja a lelkületeteket, és megmutatja az odajáró híveknek a lelkületeit. Mert az a templom csak a vasárnapi misékre van kinyitva, ott vannak a fonnyat virágok, és ne soroljam tovább, kifordulnak onnét az emberek. De ha nyitva van, be lehet menni, akkor tudják azt, hogy itt élő közösség van, és ez elsődlegesen a papon múlik. Mert sajnos vannak olyan papok, akik kiürítenek egy templomot, és vannak olyanok, akik megsokasítják a templomba járók számát. Még a mai időkben is tudok olyat, hogy be kellett tenni külön szentmiséket, mert többen járnak, mint korábban. Ez a pap munkájának gyakorlati elismerése, hiszen azt mutatja, hogy a pásztor a nyájért él, és a nyáj pedig hallgat a pásztor szavára. Legyen így emlékezetesség számotokra, szentelésetek napja, az Anyaszentegyház Kalocsai egyházmegyéjének temploma megáldásával összekötve, és az oltár konszekrálással, erre emlékezzetek majd későbbi papi működésetek során. És adja Isten, hogy rátok is el lehessen mondani, amit még a Makabeusok könyvében olvasunk, hogy a legfőbb mondjuk a Szent Templom. Mert aki a templomának gondját viseli, az Isten dicsőíti és híveit szereti. És úgy éljetek, hogy majd amikor bevisznek benneteket a templomba, akkor nyíljék meg nektek az a másik templom, amelynek Isten és a bárány temploma. Amen. Kedves fiaim, mielőtt az áldozó vasság rendjébe lépnétek, a 4